Ez az. Sikerült. Évekig próbáltuk megfejteni az erő titkát. Emlékszel? Még Van der Graaf generátort használtunk a mérésekhez. Csak ideges lettél, mert összekócolta a hajad. Nem csak, hogy összekócolta, de konkrétan égnek is állt. De most már hogy tudjuk, hogy összefügg az ereje. Az erővel. Minden egyszerűbb lesz. És szerencsé az elmúlt évek alatt te még folytatod a kutatást, és azt most hasznosíthatjuk. Épp erről kellene beszélnünk. Már meg is szerezted a mintát, igaz? El sem tudod hinni, hogy ez mennyivel megkönnyíti az egészet. Nem túlzok, ha azt mondom, hogy már heteken belül képesek leszünk létrehozni egy szinte végtelen erejű mintát. Csak mi ketten. Épp ellenkezőleg meggondoltam magam, nem fogok mintát szerezni. Ugye csak most viccelsz, Szénia? Nem ma kezdünk el dolgozni, és a kapcsolatunk kölcsönös bizalmon és profizmuson alapul. Ha ennyire jól ismersz, akkor tudhatnád, hogy mindig próbáltam helyesen cselekedni. És ez a srác egy rendes gyerek, nem fogom kihasználni a terveid miatt. Szóval önző leszel és feladod az álmunkat. Te beszélsz önzőségről? Nem vagyok hülye. Tudom, hogy a cég költségei nem az erőkutatása miatt nőttek meg ennyire. És nem azért veszítettük el a tulajdonosi pozíciónkat. Ezzel most mire is akarsz célozni? Hogy én elloptam a pénzt? Ezután, az akciód után már nem lepődnék meg, ha már akkor is külön kutatásutakon jártál volna. De tudod mit, nem is akarok róla hallani, de ennek nem akarok a részese lenni. Xenia, ha most kilépsz azon az ajtón, az egész kutatás az enyém lesz. Lehet, de én így döntöttem. Ezt megbánod még! Szia, Széni! Igazad volt múlt héten, mindenkinek azt kell csinálnia, amihez a legjobban ért. Ezért képzeld, úton vagyok felmondani. Esetleg lenne kedved délután egy sétához a tündérkertben? Majd küldök egy üzit mikor. Haló? Széni? Engem akartak átejteni. Jöhet a B-terv. Minden nyomot el kell tüntetni. Szia, Széni, jól vagy? Szia. Úgy nézel ki, mint aki érettségizni készül. Nem, nincs baj, csak kicsit elgondolkoztam. Van köze Viktorhoz? Láttam, hogy az ő irodájából jöttél ki. Nem mond senkinek, de szerintem Viktor nem tudja feldolgozni, hogy lefokozták, és ezért titkos kutatásba kezdett. Komolyan? És gondolom a misztikus erőhöz van köze, és nem a naptejeket kutatja. Persze, az energiát akarja létrehozni, és az elején még engem is belerángatott, hogy segítsek neki. Ezt most nem mondod komolyan, Széni. Belementél egy titkos és illegális kutatásba. Nyugi, előbb azért voltam az irodájába, hogy kilépjek. Jó, mondjuk annak örülök, hogy megjött az eszed. Egyébként gratulálok, mert soha nem voltál egy lázadó alkat, és ahhoz képest, hogy ez volt az első kihágásod, kemény vagy. Ne is mondd már, ennyit is lelkiismeret furdalásomból. Hölgyeim, elnézést zavar, Széni, az irodába hagyta. Köszönöm. Why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no too bad. Na itt vagyok. De még mielőtt elindulnánk, te hogy ismerkedtél meg Remixel? Neked mennyit fizet? Nekem nem kell fizetnie. Én hűséggel tartozom neki. Az tök jó, de azért élni is kell valamiből. Én nem az első milliómra gyűjtök. Ez olyan aluli volt. Most komolyan, hogy lehet így kivívni egy ember hűségét? Ha tényleg tudni akarod, megmentette az életem. 4 évvel ezelőtt hatalmas vérdíjat tűztek ki a fejemre a kifogásolható módszereim miatt. Ami elég ritka, hiszen jó magam is bérgyilkos vagyok, és ilyesmit a szövetség nem engedélyez. Mennyit is tűztek ki a fejedre? Pusztán kíváncsiságból kérdeztem. Eleget ahhoz, hogy a szakma legjobbjai is az én fejemet akarják. Persze ahhoz túl gyengék voltak, hogy mindegyesével jöjjenek. Ezért egyszerre rontottak rám. És Remix is köztük volt? Nem. Éppen vele beszélgettem az Amazonas-i Jungle Shadow-ban. Sosem gondoltam volna, hogy a megbízón fog megmenteni. De ő megtette. Azóta az adósa vagyok. Nem semmi sztori, de hogy tudod megmenteni a bérgyilkosoktól? Szerintem már te is észrevetted, hogy nem egy átlagos emberről van szó. Ja, szarva nő a hústól, azért az elég rémisztő volt, már nem azért. Nem csak szarva nő. Az állati DNS-től függően kap erőt. Azon az estén angolnál evett. Az elektromos erejével konkrétan megsütötte a bérgyilkosokat.
Erre és a hűségemre emlékeztet a tőle kapott kesztyű. Remélem most, hogy ezt elmondtad, nem kell megölnöd. De te miért álltál a szolgálatába? Hát az hosszú sztori, de röviden kellett a pénz. Ugyan mire? Régen egy kávézóban dolgoztam, ahol megismerkedtem a világ leggyönyörűbb lányával, Rebekával. Már most nyálas a sztori. Már egy éve voltunk együtt, amikor elhagyott egy gazdag csávóért, Pedro Gomezért. Az egyik legjobb tolvajért. Talán már a top 10-ben is benne van. Jó, top 10, igen. De Rebeka azt ígérte, hogy ha én is olyan gazdag leszek, akkor visszatér hozzám. Ez ám az igaz szerelem, a pénz iránt. Visszavonom, hogy nyálas a sztori. De ha ez a remixes meló sikerül, akkor irány a Karib-szigetek, aztán jöhetnek a nagy melók, és meg lesz a pénz. Egyszerű pénzszerzési módon nem gondolkoztál? Mert szerinted átlagos munkával, vagy egy kis cégnél lehet ekkora pénzt kaszálni? Jogos. Szóval ezért szegődtem remix mellé, mert szükségem van a pénzre. Értem, de most már ideje indulnunk. Főnök, beszélnénk egy percre? Persze, gyere, ülj le, Bence. Tudod, Cassius, igazán hálás vagyok, hogy nekem adtad ezt a munkát és ezt a lehetőséget. Ugyan már ez a legkevesebb a gyerekkori barátságunkra néző tekintettel. És egyre jobb vagy az eladásban. Köszönöm, de úgy érzem, hogy ez a munka nem nekem való. Már csinálom egy ideje ezt a házoló ügynökös munkát, de eddig még nem adtam el semmit. Ez nem egy könnyű meló. Ehhez kell egy megszállottság. Épp ez az. Minden nap szenvedek, és már a motivációmat sem tudom fenntartani. Sejtettem, hogy egyszer eljön ez a nap. Szerettem volna adni neked egy esélyt, de hát mindenkinek a saját útján kell járnia. Ha szeretnél, menj is próbálj külön utat. Köszönöm, Cassius, mindig jó barátom voltál. Gyere ide, Bence! Búcsúzzunk el. Most mit a barátod, és nem a főnököt kérdezem tőled. Ezután mit akarsz, Bence? Mit csinálsz? Még nem tudom pontosan, de valami olyat akarok, ami jobban illik hozzám. Ami tényleg én vagyok, amit szeretek csinálni. Ez egy jó gondolkozás. Kívánom, hogy megtaláld ezt a munkát, de ha nem, tudj, hogy ide bármikor visszajössz. Köszönöm, Cassius. Ja, és ha elfogadsz egy tanácsot, mi lenne, hogyha a spéci piac már webshopon is elérhető lenne? Ma már mindenki online rendel. Webshop? Hát eddig miért nem voltak ilyen jó ötleteid? Hogy gyerünk, legyen értelme, hogy megszereztem azt a mintát. Órák óta elemzem, de nem jutottam közelebb a megoldáshoz. Ez szimplán emberi vér. Bármi legyen is a megoldás, a DNS-ének semmi köze hozzá. De akkor hogy lehet, hogy mégis ott az erő benne? Én ezt nem értem. Persze, hogy nincs a vérében semmi különleges, hisz neki nincs is erejű, csak egy csatorna. Milyen szép ez a hely! Láttad volna fénykorában? Volt egy csomó kacsa, működött a körhinta, sőt, még filmvetítéseket is tartottak. Azt, amilyen jó lehetett, de egyébként még így is nagyon szép. Hát igen, de már sajnos nem járok ide olyan gyakran. Pedig régebben mindig ide jöttem, hogyha gondolkoztam, vagy valami nagy döntés előtt álltam. Ó, mostanában nekem is szükségem lenne egy ilyen helyre. Miért? Mi történt? Összekaptam a régi kollégámmal, barátommal, kicsit olyan érzés, mintha cserbe hagytam volna. Mert egyébként mindig őrült ötletei támadnak, de én azért tudom, hogy csak jót akar. Vannak dolgok az életben, amiket meg kell lépnünk. Így van. Én ezért mondtam fel a munkahelyen. Hogy mi? Hát igen, felmondtam, de már ezt elmondtam a telefonban. Biztos csak kevés volt a térerő, de emlékszel, amikor megsebesültem, azt mondtad, hogy mindenkinek azt kell csinálnia, amihez a legjobban ért. Igen, emlékszem. Nos, én egy pocsék házalügynök vagyok. Akkor miattam mondtál fel? Hát, ha ki akarjuk sarkítani, akkor igen. Á, nem mondj már ilyet. Hát ez az igazság. Biztosan rossz hatással vagy rám. Hát szerintem ez egy jó dolog. Tudod, néha szükségünk van valamire vagy valakire, hogy meglépjük a helyes döntést. Talán igazad van. Mi lenne, ha hoznék egy üdítőt? Rendben, ez egy jó ötlet. Show me the ring and I'm bright blue.
Széni, te szereted az elfonyás? Széni? Itt az ital! Ahó! Széni? Mi lesz már, Széni? Ennyire azért nem volt rossz ez a tali. Várjunk, bekapcsolta a helyzetmegosztást, hogy könnyebben megtaláljuk egymást. Igaz, elég ciki lenne, hogyha utólag megfigyelném. De már csak 5 percig él. Csak gyorsan csekkolom, hogy minden rendben van-e. Mit keres egy ilyen elhagyatott helyen?